Üdvillő módon mindenkinek! Elérkeztünk a Datuboss 11 kW-os inverterének a második részéhez. Ebben a részben sorra vesszük azokat a dolgokat, ami az első részben nem fért bele, vagy szimplán csak elfelejtettem. Első körben megnézzük azt, hogy van-e penrelénk, ugyanis az előző részben elfelejtettem megnézni, mint azt mondtam. Beállítjuk szépen a mérőműszerünket AC-ra, ezen belül 750 voltra, bár így is úgy is visítani fog. Lényegi körünk jelen pillanatban szigetüzemben vagyunk, tehát nem csatlakozunk hálózathoz, van földelésünk, és fogok mérni egyet a nulla és a védővezető között. Amit látható, nem mérek rajta feszültséget, és mérek egyet a fázis és a védő között. Ott van a 229,6 volt, és akkor mérek egyet a nulla és a fázis között is. Ugyanaz a feszültség van jelen, tehát azt jelenti, hogy van penrelénk. Na de hogy ezt még jobban tudjam demonstrálni, bekapcsolom a műanyag hálózatunkat, és kapjon hálózatot az inverter, tehát álljunk át SUB módba, amint látható, át is szinkronizált. És nézzük meg, hogy most mi történt. Mivel nincsen penrelé abban az inverterben, éppen ezért most a nulla és a védő között kell mérnem feszültséget, és látjuk, hogy tudjuk is mérni, 108 volt. Hogyha pedig a fázis és a védő között mérek, 118 voltot mérek. Na szóval, lekapcsoljuk a hálózatot, nézzük meg ugyanezt. 229, tehát majdnem 230. A védő és a fázis között. Tehát van penrelénk, jól is működik, és nem kell bekapcsolni. Automatikusan van, ha kéred, ha nem. Az előző tesztben nekem úgy volt bekötve, hogy volt egy déli és egy északi oldalam, és különbe mentek a két MPPT-be, tehát nem tudtuk túltolni úgymond az ampert 27 amperen felül. Most viszont összekötöttem párhuzamosan a kettő stringet, és a PV1-be küldöm be őket. Felkapcsolom, és akkor nézzük meg, hogy mi történik. Természetesen ahhoz, hogy ezek a munkapontok létrejöjjenek, ahhoz kapcsolok egy kis fogyasztót idézőjelbe. Csak hogy legyen, hogy biztosan működjön a napelem. Tehát egy ilyen 7,8. Na, hadd lássuk. 12,5 amper, a másik oldalt valamivel kevesebb. 12 amper mindösszesen. Na, akkor nézzünk itt egy kis mérőkét. 6,8 kW-ot kapok mindösszesen ebből a kettő stringből, tehát ez így nem elegendő. Mivel nagy feszültségű stringből nem áll rendelkezésre elég nagy, éppen ezért azt csináltam, hogy van nekem olyan stringem, ami 250 voltot ad üres járatba, és összepárhuzamosítottam belőle 4-et, tehát üres járatba kapunk egy ilyen 250 volt körülit, terhetetlenül ugye, úgy értem az üres járatot, de ugye az akunk az teljesen tele van, úgyhogy ugyanúgy kell rátegyünk fogyasztókat természetesen, ahhoz, hogy valóban meghajtsuk. És akkor így már látjuk azt, hogy így 5,2 kW-ra álltunk be. Na most a példaszámításként kiszámoltam előre. 200 volton 27 amper, az 5,4 kW. Ez csak 5,2. De van egy tartalékstringem. Felkapcsolom. Na így azért már másabb a leázó fekvése.
5,7 kW-ra emelkedtünk, 216 voltos munkaponton, tehát azt jelenti, hogy most kevesebb amper megy be, de szorozzuk ki. 5700, azt mondja, hogy osztva 216 volt körül vagyunk. Ez azt jelenti, hogy 26,3 amper megy be. Tehát bőséggel a 27 amper alatt maradtunk, 200 voltos munkaponton is be tud menni az 5,7 kW. Tehát én arra következtetek ebből a dologból, hogy alapvetően 27 ampernél ő meghúzza a határt, és nem enged be többet, akkor is, ha az rendelkezésre áll. Ugyanis jelen pillanatban tudta volna jobban terhelni, én szerintem, de mégsem tette. Tehát valóban be lehet küldeni a 27 ampert egy MPPT-n, el fog vele bírni. Nézzünk akkor most egy olyan tesztet, hogy bekapcsolom az összes nagy fogyasztómat, hogy terheljük le a PV2-t teljesen, úgy, ahogy az előbb, és aztán menet közben felkapcsolom az északi és a déli oldalt is, hogy lássuk, hogy csökkene a bejövő a PV2-n. Mert hogyha be fog szállni a másik string is, akkor szerintem optimalizálni fogja, hogy még stringet mennyire terheli, tehát soha nem fogja kihasználni úgymond a 7500 watt napelemet, még akkor se, hogyha 200 volton viszed be, ugyanis egyszerűen nem kell neki annyi, tehát nem tud annyit felhasználni, de tartalékként ott lehet, és rosszabb időben ki fogja tudni használni. Na ezt ellenőrizzük most le. Tehát elindítjuk a fogyasztónkat, ugye vissza felkapcsolunk mindent, újra hangzavar lesz természetesen. Na akkor kapásból egy ilyen 8,3 kW környékén vagyunk, fogyasztási oldalon. Nézzük meg a napelem oldalt. Tartja az 5,7-et, tehát a 27 ampert nem akarja átlépni. Várok egy kicsit, hogy hát esetleg mégis átlépné. Én úgy látom, hogy nem akarja átlépni. Most fel fogom kapcsolni az északi és a déli oldalt is, és nézzük a PV2-t, hogy mi történik a PV2-vel, ha belép az északi és a déli oldal is, ahol nagyobb munkapont is van ráadásul. Még most kezd dolgozni, és látható, hogy csökken. Legalábbis az előbb még csökkent. Na kérem szépen, az van, hogy kihasználja itt is az 5,7 kW-ot, és kihasználja a PV1-ből is a 6,8 kW-ot. Azért ez így bőséggel megvan, hogy 8 kW-os a fogyasztónk, PV1-en 6,6, PV2-n 5,6. Tehát kimaxolja a stringeket akkor is, hogyha csak az egyik el tudná látni, vagy legalábbis ketten közösen, de közben töltünk akut is, tehát ez az MPPT fel van készítve arra, hogy nagyon sok napelemet kezeljen, és én úgy látom, hogy jól kezeli. Ugyanis nincsenek ugrándozások, szép egyenletesen terheli. Most épp az egyik oldal már csökken is lefele, ugyanis ahogy már nem tölt az akku, már mindjárt meg is lazította. És most már láthatjuk, hogy a PV2-ből is már nem lesz csak 3,8 körül, a PV1-ből meg 5 körül, tehát a nagyobbik feszültséget preferálja úgymond, a kisebbik feszültségűt meg kevésbé, de összedolgozik a kettő nagyon szépen, ha szükség van rá. Na valami ilyesmit vártam működésbe, hogy tényleg rárakod a rendes munkapontot, tehát rendesen 360 voltos munkapontod legalább legyen, és ő kihajtja belőle azt, amit lehet. Ha szükség van rá természetesen. Nagyon magas amperek mennek be. Nem jó ez a munkapont. 30 amper! Azon a határon van egyébként, hogy a C-s biztosítékot is lenyomja, és okkal nyomná le egyébként.
Tehát nem is hagyom így. Ez most egy kísérlet, direkt rátettem nagyon-nagyon sokat, hogy hadd lássam, hogy hogy viselkedik. Jöjjön akkor a második számú kimenet. Kihoztam ide egy lengőajzatot a második számra. Jelen pillanatban adja a 229 voltot. A könyvben a 28. oldalon találjuk, a 60-as menüpont lesz az első menüpont, amit állítani kell. Méghozzá L20-as értékre kell beállítani. A 61-es menüpontban tudjuk beállítani neki azt, hogy hol kapcsoljon ki. A gyári alapértelmezett 44 volt. Ezt fel lehet venni 52 voltig egyébként. Én ezt meg is tettem. Természetesen, hogyha BMS kommunikációnk van, akkor százalékos értékben is meg tudjuk adni ezt a kikapcsolási pontot. Dual Battery Voltage Receiver, hát szerintem itt egy kicsit félrefordították a dolgokat, az recover akart volna inkább lenni, de mindegy, maradjunk annyiba, hogy 52 volt a gyári beállítás, ezt sokkal feljebb tudtam venni egyébként, akár még 55 volt fölé is. Természetesen ugyanúgy a százalékos értéket is meg lehet adni, ha van kommunikációnk. 65-ös menüpontban Discharge Time on the Second Output, tehát mennyi ideig működhet. Van a Disable, ugye ez van gyárilag beállítva, és be tudjuk állítani 0 és 990 perc közötti értékre, 5 perces lépésközökkel. 66-os menüpont Dual Recover Delay Time, tehát hogyha egyszer megtörtént a lekapcsolás, akkor mennyi időt várjon minimum, ameddig újra bekapcsol, hiába elérte ugyanazt a feszültséget, ahol már beindulhat. Belépek a menübe, fölfele fogok lépkedni, és ugye az első beállítandó dolog a 60-as menüpont L20-ra állítása. Itt lesz gyakorlatilag a kikapcsolási értékem, 52 volt ez a maximum, feljebb nem lehet venni. Ez lenne százalékos értékben, ha lenne BMS kommunikációm. Itt fog bekapcsolni. 50%, ez megint a százalékos BMS beállítás. 65-ös, tehát akkor átállítjuk. Lassuk csak, mennyi a maximum. Én beállítom maximumra. Hadd legyen neki ideje. 5 perc lesz a késleltetés. És akkor így ennyi. Tehát innentől kezdve be van programozva nekünk a dolog. Ide csatlakoztattam egy boilert jelen esetben, de lehetne bármilyen más olyan fogyasztó, amit csak akkor akarunk üzemeltetni, ha megfelelő a töltöttségünk, vagy ha süt a nap, ugye. Tehát jelen pillanatban most süt a nap, szépen töltődik az akunk, tehát nincs is vele semmi gond. Na de mi a helyzet, hogyha jön egy felleg? Vagy mit tudom én, mi történik? Beindul egy csomó más fogyasztó, és már nincs energiánk arra, hogy üzemeltessük ezt a boilert, és nem is akarjuk ilyenkor üzemeltetni. Lekapcsoltam a napelem oldalt. Ebben az esetben érvénybe lépnek azok a beállítások, amiket ugye megadtam az előbb, tehát ha 52 volt alá csökken a feszültség, kikapcsolja a második számú kimenetet, és csak akkor fogja visszakapcsolni, hogyha meghaladjuk az 55 voltot, amit ugye szintén beállítottam, és eltelt az 5 perc. Na most ugye itt a feszültségünk azért elég könnyen le tud esni, mert ez egy eléggé pici akupak, egy 16 kWh-s akupaknál azért olyan gyorsan ez nem következik be, mint itt, de demonstráció célból szerintem ez teljesen jó egyébként. És megállt gyakorlatilag. Igaz, hogy rá kellett segítsek egy másik fogyasztóval, tehát ugye azt szimuláltam igazából, hogy egy háztartás hogyan működik, bármikor beindulhat bármi, de ahogy aláesett a feszültség, leállt a fogyasztónk. Természetesen itt is láthatjuk, hogy eltűnt a feszültség a 2-es számú kimenetről. Egy nagyobb akupak esetében ez lassabban történik meg, de demonstráció céljából szerintem jó volt ez a kisebb akupak is. Alapvetően túl sokat nem fog elhasználni belőle, bár én még venném magasabb értékre, mint 52 volt, viszont firmware-esen nem lehet feljebb venni, mármint így van megírva a firmware-be. Amint azt a videóban láthattuk, az MPPT nagyon jól kezeli a napelemeket, de alapvetően
nem éri meg több napelemet rákötni, mint 27 amper, mert nem fogja tudni hasznosítani az MPPT. Ugyanakkor viszont a teszt én szerintem rávilágított arra is, hogy a 200 voltos munkapont nem megfelelő, tehát adjuk meg ezt a 360 volt körüli munkapontot legalább, és abban az esetben ténylegesen a sok napelemnek a előnye az lesz onnantól kezdve, hogyha felhősebb az idő, akkor is megkapjuk a névleges teljesítményt, tehát a túlpanelezésnek ekkor lesz úgy igazából értelme, nem akkor, hogyha 200 volton járatjuk, mint ahogy én a tesztben tettem. A teszt egyébként arra ment ki, hogy majd én jó meghajtom, és megnézzük, hogy leesik a falról vagy nem. Nem esett le, kibírta, minden probléma nélkül. A másodlagos kimenet feszültség alapú beállítással eléggé fapados, de alapvetően, hogyha BMS kommunikációval csináljuk ugyanezt, akkor már egész barátságosnak mondható. Ugyanakkor viszont nagyon örülnék, hogyha esetleg a kedves gyártók is megnéznék ezt a videót, és mondjuk felfognák azt, hogy mi úgy szeretnénk ezeket a feszültség alapú beállításokat csinálni, hogy teljes tartományban működjön, azaz 40 és 56 volt közé bárhova lehessen tenni ezt a beindulási feszültséget, és abban az esetben már tényleg azt is meg lehetne csinálni, hogy ha kisüt a nap, működik, ha elbújik a nap, kikapcsol, és pont. Tehát lehetne ezt még fejleszteni, de nyilván lesz is ez majd fejlesztve, alapvetően viszont az inverter teljesen jól teszi a dolgát, tehát végül is nem tudtam olyan akadályt elé gördíteni, amivel nem tudott volna megbirkózni, egyedül a hálózatra kötés, de hát ez egy valós hibrid inverter, szóval ez szerint járjon el mindenki, hogy ez nem csak egy off-grid inverter. Azt mondom, hogy erre a videóra ennyit, a következő videóig is, na csá!